Sziasztok srácok, én Bende vagyok, és ebben a mai videóban bemutatom a halaimat. Na, menjünk! Hát a halas labunkat mutatom be. Itt szépen körbe van rakva kavicsokkal, meg virágokkal. Tök szép virágokkal. Ezt a kövezést, ezt múlt héten csináltuk meg, ezt ma. Szóval szép kis virágocskák, halacskák, ott vannak szép kis halacskák, és így körbe vannak rakva, itt egy padunk, itt vannak a szép kis halaskáink. Gyertek, picim! Picikén, nézzétek, milyen szép halak, tavirózsák, és így van megcsinálva a kis kerti tavunk, szép kis tavirózsa, meg minden. Sziasztok, srácok!